A 60x20-as méretű csapdáinkat nyestek megfogására ajánljuk. Ez egy egyoldalas csapda, ami azt jelenti, hogy az elsütő szerkezet előtt van a fogórész, a hátsó rész pedig, ami egy ajtóval zárható, ez az élőállat tartó, ahova élőállatot, kis csirkét, kis nyulat, tojást, bármit be lehet tenni, és el lehet zárni a vadállat elől, nem tudja megfogni. Ezt az ajtót zárjuk, amikor a csapdát élesítjük. A csapda élesítése rendkívül egyszerű. Ezt az ajtótartó szerkezetet felhajtjuk, az ajtó alatti rész kiracélt szintén felhajtjuk, az ajtót pedig ide feltesszük a csapda tetejére, majd visszaállítjuk a csapdát a talpára. Az ajtótartó köracélt behelyezzük az ajtó alá, majd ezt a két kis köracélt összeillesztve élesítjük a csapdát. A csapda élesítése után, ha az állat bemegy a csapdába, akkor ezen a részen a kioldó lemez, hogyha elkezdi mozogni, akkor lezár a csapda, és mivel a csapda ajtaja visszafele nem tud jönni, ennek az U alakú szerkezetnek köszönhetően, így az állat nem tud kimenekülni a csapdából.